Sziasztok! Ma nagyon jó kedvem volt, ezért edzettem. Tegnap rossz kedvem volt, és akkor is edzettem. Ezzel azt szeretném nektek mondani, hogy mindenképpen mozogjatok, mindenképpen törődjetek az egészségetekkel, mert ez az egyetlen egy dolog, ami a gazdagságban mérhető. Nagyon sok gazdag ember szeretne egészséges lenni, és nagyon sok szegény ember is szeretne egészséges lenni. Ugyanaz a cél. Figyeljetek a testetekre, figyeljetek magatokra, mozogjatok. Mindegy, hogy az életben hol tartotok, de mozogjatok. Mindegy milyen sportot, mindegy mit csináltok, de a szívből csináljátok, mert mozogni kell. És inkább azért mozogjatok, mert jól esik, mint sem majd azért, mert az orvos vagy bármilyen terapeuta mondta, hogy mozogjál, mert különben műtét vár rád. Úgyhogy mozgásra fel, és ha gazdag vagy, ha szegény vagy, akkor is mozogj, mert az jár neked.